Az idén is gyenge gyümölcstermés várható. Ez már a harmadik olyan év, amikor gyenge lesz a termés. Az átlagos év termésének csak a negyede várható kajszibarackból, de kevesebb lesz őszi barackból, almából, megyből és cseresznyéből is. A gyenge termés, a tavaszi fagy, az aszály, a nyár eleji esőzések és az enyhe tél miatt van. Nem egy jó év, azt kell mondani, és azt látjuk, hogy óriási elkeseredés van az ágazatban. A gyümölcstermesztők jó része gyakorlatilag olyan pszichés terhelést kénytelen elviselni az elmúlt 2-3 évben, ami igencsak megviseli őket. Hiszen a tavalyi és a tavaly előtti év sem volt jónak mondható. Most éppen a megy és a cseresznye termelők figyelhetik, ahogy az egész éves munkájuk gyümölcse lerohadt a fáról, hiszen pontosan ilyen károkat okoz a hosszantartó esőzés.